Sziasztok! A mai videóban egy akkóterméket fogunk megnézni, amit közvetlenül a gyártótól kaptam, köszönöm nekik a lehetőséget. Viszont ez még csak a kezdet, ugyanis ez egy hatalmas csomag, kisebbik része, szóval a jövőben is fogtok akkóteszteket látni itt a csatornán. A mai keycap-szetet, mert hogy azt fogjuk megnézni, ami az Orangeon Black névre hallgat, azon kívül, hogy be is mutatom, valaki meg is nyerheti. De nézzük is, hogy mit tud ez az akkó keycap-szet. A fekete külső csomagoláson már megtalálhatóak a fontosabb információk, így rögtön látszik, hogy egy 210 darabos keycap-szettel lesz ezúttal a dolgunk. Méghozzá egy fekete és narancs színkombinációba érkező készlettel. Ami viszont különösen érdekes, hogy többféle izókiosztás támogatása is megoldott lesz majd. A borítást eltávolítva hozzáférünk a kemény fekete kartondobozhoz, amelyen a jól ismert lila akkó felirat fogad minket. A méretes doboz kinyitva elsőként egy keycap leszedő szerszámot találunk, alatta pedig 3 tálcán helyezkedik el maga a keycap-szet. A tálcák között vékony szívecsréteget is találunk, ami egy apró, de érdekes megoldás. Valószínű, ennek köszönhetően a keycapek kevésbé tudnak mozogni és zörögni szállítás közben, így rendezettebben érkezhet meg hozzánk maga a készlet. Az első tálcán találjuk az alapbillentyű sapkák nagy részét, így a számokat, betűket, módosító billentyűket, mint az Alt Shift Control, valamint a funkció billentyűket is. Jól látszik, hogy minden keycap fekete színű, a feliratok pedig a bal felső sarokba kerültek narancssárga színben. A második tálcán találjuk a numerikus billentyűzet sapkáit, a kurzornyilakat, egy 7 unit hosszúságú fekete space gombot, valamint néhány narancssárga alapon fekete felirattal rendelkező kiegészítő keycapet is. A harmadik tálcára kerültek a különböző kiosztásokhoz szükséges extra billentyűsapkák, így a készlet támogatja többek között az angol, német és nordik ISO elrendezéseket is. Számunkra viszont a legfontosabb elem ezen a tálcán az ISO kétsoros Enter billentyű lesz. Most pedig nézzük meg közelebbről magukat a keycapeket, hiszen egy ilyen készletnél nem csak a kinézet számít, hanem az anyaghasználat és a gyártási technológia legalább ennyire fontos. Az Akko Orangeon Black keycap szetje PBT műanyagból készült, amelyet sokan előnyben részesítenek az ABS keycapekkel szemben. A PBT kevésbé hajlamos a használat során kialakuló fényesedése, így hosszabb idő után is megőrizheti az eredeti felületét. A feliratok elkészítéséhez az Akko Double Shot, vagyis kétkomponensű fröccsöntési technológiát használ. Ez azt jelenti, hogy a karakterek nem utólag kerülnek a keycap felületére, hanem már a gyártás során az anyag részét képezik. Ennek köszönhetően a feliratok nem tudnak lekopni, vagy eltűnni a hosszú távú használat során. Ez a készlet cherry profilt használ, és az alacsonyabb kialakításának és az enyhén nívelt formájának köszönhetően kényelmes gépelési élményt biztosít, miközben játékhoz is jól használható. A keycapek falvastagságát is megmértem, amely 1,46 mm lett. Ez egy teljesen rendben lévő érték, de azért kiemelkedőnek nem mondanám. Ettől függetlenül a PBT anyag és double shot kialakítás miatt tartóság szempontjából egy jó minőségű készletről beszéltünk. Ahogy azt már említettem, 210 darabos és kifejezetten német, angol és ISO nordik kiosztáshoz készült, így nem csak ANSI billentyűzeteken használható. Ennek köszönhetően több különböző méretű billentyűzettel is kompatibilis lehet, a teljes méretű modellektől kezdve egészen a kisebb 80, 75 vagy akár 65%-os kialakításokig. Nézzük meg, hogy milyen lett ez a keycap-szet pár általam használt billentyűzeten.
Összességében az Akkonak ez az Orange on Black keycap szettje egy nagyon jól összeállított készlet lett. Az első dolog, ami használat közben feltűnt, az a PBT keycapek enyhén érdes felülete. Ez nem csak kellemesebb tapintást biztosít majd gépelés közben, hanem úgymond prémiumabb érzetet is ad a billentyűzet használata során. A fekete és narancssárga színkombináció szerintem nagyon jól sikerült, és nagyon jól olvasható még úgy is, hogy a fényt ez a keycap szett nem engedi át. Kellően egyedi ahhoz, hogy kitűnjön a megszokott fekete-fehér vagy szürke összeállítások közül, ugyanakkor a kontraszt miatt a feliratok jól olvashatók maradnak. A gyártási minőségre nem lehet panasz, külön pozitívum, hogy az Akko nem csak az alapbillentyűkhöz szükséges elemeket mellékelte, hanem rengeteg extra keycapet is kapunk. Összességében ez egy olyan keycap set, amely nem csak látványos, hanem a részletekre is odafigyel. Azok számára, akik izokiosztást használnak és egy egyedi, mégis jól használható készletet keresnek, az Akko Orange on Black egy nagyon érdekes választás lehet. Az Akkóval egyeztetve úgy döntöttünk, hogy ezt a keycap setet most kisorsolhatom köztetek. A játékszabályok az szokásosak, bárki részt vehet a nyereményjátékba. Mindössze annyit kérek, hogy lájkolja ezt a videót és iratkozzon fel, és ha tud, X-en kövessen be. Köszönöm. Ezután már csak egyetlen egy dolgod lesz, beírni az Akko keycap set szavakat a videó alá. Ebből tudni fogom, hogy te szeretnél részt venni a sorsoláson, amit augusztus 10-én tartok meg, és ezúttal is csak a győztes kommentjére válaszolok, akinek onnantól kezdve 48 órája lesz felvenni velem e-mailbe a kapcsolatot, ahol megbeszéljük, hogy a nyereményét személyesen vagy postai úton szeretné átvenni. Utóbbinak a költségét ezúttal is én állom. Remélem, hogy tetszett ez az Orange on Black keycap set, és ahogy azt a videó elején említettem, ez egy hatalmas csomag, kisebbik szelete volt, hogy úgy mondjam. Még meg fogunk nézni az Akkótól pár új kapcsolót, illetve egy teljesen új billentyűzetet, de ez már egy későbbi videó vagy videók tartalma lesz. Köszönöm, hogy itt voltatok, ha tetszett, akkor találkozunk legközelebb is. Sziasztok!